Gyertek, készítsük el Pati őszi körmeit, aki annyira cuki volt, hogy megint hozott nekem ajándékot, reggelit és egy kis ebédet. Most az egyik kezemen nekem is hosszú körmeim vannak, úgyhogy ezzel fogjuk elkészíteni a körmét. Nézzétek a mecsi kis orchideánkat. Azt tudni kell Patiról, hogy mindig 1000 évig csinálom a körmét, mert annyira jókat szoktunk beszélgetni, valamint annyira precízen odafigyelek minden lépésre, hogy jó legyen és szép legyen a végeredmény. Hogy ilyenkor oda se figyelünk és elillan pár óra. Egy olyan szettet választottam, amit mind a ketten imádunk, ugyanis a reszelt mosolyvonal fog készülni. Szerintem ezt bátran állíthatom, hogy ez az egyik legszebb és legkedveltebb francia elkészítési technika. De még előtte arra is megkért Pati, hogy egy kis glitter ombrét csináljunk a tövében. Mihez az egyik kedvenc hozzávalóm, az a Flake Deluxe. Próbáljátok ki, nagyon megéri. Közben szünetként ittunk egy kis teát, én pedig annyira élveztem ezeket a hosszú körmöket, hogy mindenhova kopácsoltam vele. Ez ugyanaz a köröm, amit Dórának is készítettem az expón, csak előtte magamon is kipróbáltam. Ha esetleg valaki felismerte volna a Szépség Expós videómból, és itt történt meg a mosolyvonal reszelés, az egyik kedvenc részem. Egy tippet, ha elfogadtok, akkor mindig vadi új reszelővel reszeljétek a mosolyvonalat, mert úgy sokkal könnyebb. Ezután jöhetett a szabad cél kitöltése, amihez direkt ilyen nagyon szupi kis őszi színeket válogattunk össze. Kicsi a mutató és a hüvelykújra ez a dizájn került, a másik kettőre pedig ilyen kis vegyes, csíkos krikszkraksz. Engem valamiért az ilyen díszes kapucsinókra emlékeztet. Ezután feltöltöttem a szabad céli részt is átlátszó zselével, de amint a mellékáltábra is mutatja, borzasztó rosszul választottam. Nem ezzel a folyós zselével kellett volna készítenem, mert ez nem erre való. Hát tudjátok, úgy voltam vele, hogy na majd én ezzel is megcsinálom, de hát ez nem jött össze. Na mindegy, majd a reszeléssel kijavítom. Mindegy, amúgy is imádom, amikor ilyen tök csúnya az építés, és utána szépen meg tudom reszelni. És amikor elkészült, az ne tudjátok meg milyen jó érzés volt. És most bocsánat, de a fénycselézésnek adjunk egy néma másodpercet. Hát elkészült az igazi őszi szettünk. Mondjátok el, hogy nektek hogy tetszik, és hogy szeretitek a reszelt mosolyvonalas technikát, viseltétek-e már, készítettétek-e már? Minden gondolatot várok a komment szekcióban, legyen szép napotok, sziasztok!